Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai epizódban arról mesélek nektek, hogy hány nyelven beszélek. Ez egy eléggé komplex téma számomra, több nyelven is beszélek, de nem ugyanazon a szinten, és nem folyékonyan, és soha nem tudom, hogy mi a jó válasz erre a nagyon egyszerű kérdésre. Úgyhogy most ebben az epizódban megpróbálok válaszolni. The Hungarian with Sissi podcast is here to help you learn real Hungarian the way people actually speak. Join us on Patreon for everything you need to become a confident, independent learner. When you're ready for the transformation, I'll see you at patreon.com/Hungarian with Sissi. Amikor megkérdezik tőlem, hogy milyen nyelveken beszélek, akkor nagyon nehéz röviden válaszolni. Minden nyelven teljesen más szinten vagyok. Nem tudok csak egy mondattal válaszolni, hogy beszélek angolul, lengyelül, spanyolul és oroszul. Az tényleg igaz, hogy beszélek angolul, mert angolul folyékonyan beszélek, és minden szituációban tudom használni a nyelvet. Ha esetleg nem tudok egy konkrét szót, akkor is el tudom mondani, amit akarok probléma nélkül, és mivel Texasban lakom, minden nap használom a nyelvet, és minden nap beszélek anyanyelviekkel. A másik 3 nyelvvel egy kicsit bonyolultabb a helyzet, és nem tudom, hogy konkrétan milyen szinten vagyok. Kb. 10 évvel ezelőtt kezdtem lengyelül tanulni az egyetemen. Egész jól beszéltem szerintem, tanultam Varsóban is, és nyári egyetemen is, Lengyelországban. Mindig nagyon szerettem a lengyel nyelvet egyébként, nem tudom miért, nincs semmi konkrét ok, csak imádom, nekem ez a legszebb nyelv. Otthon érzem magam, amikor hallom. Na, és amikor én jártam egyetemre, akkor még nem volt ilyen podcast vagy YouTube csatorna, ahol velem egyidős lengyel tanárnők beszéltek. Biztos, hogy imádtam volna, akkor nagyon motivált voltam, és több időm és energiám volt tanulni. Akkor sajnos csak tankönyvből tanultunk az órákon, és nagyon unalmas és formális dolgokat tanultunk. Lengyelül írtam a szakdolgozatomat, nyelvészeti témáról, nagyon sok szakszót tudtam, de nem tudtam beszélgetni egy velem egyidős diákkal mindennapi dolgokról, amikor Varsóba költöztem fél évre. A lengyel és magyar mint idegen nyelv tanári mesterképzés után egy egész évig egyáltalán nem beszéltem lengyelül, és nem használtam a nyelvet. Az egyetemi képzés alatt teljesen kiégtem. Nem szerettem, nagyon stresszes volt, nagyon nehéz volt, nagyon sok terminológia a nyelvészetről, pszichológiáról, és semmi a mindennapi életről. Teljesen elment a kedvem a tanulástól. Egy év szünet után elkezdett nagyon hiányozni a lengyel nyelv, és találtam egy nyelvcserepartnert, és hetente egyszer beszélgettünk, de sokszor hónapokig nem találkoztunk, aztán egy idő után nem működött, nem találtunk jó időpontot, ami mindkettőnknek jó volt. Akkor megint volt 1-2 év szünet, néha hallgattam podcastot lengyelül, vagy olvastam posztokat, de ennyi. Na, és tavaly találtam egy új nyelvcserepartnert, és megint hetente küldünk egymásnak hangüzenetet, vagy beszélgetünk chaten. Nagyon jó, és nagyon motiváló, mert ő egy velem egyidős lány, és számomra hasznos szavakat használ a hangüzeneteiben, ami nekem is érdekes. Ő is tanárnő, ezért van sok közös témánk, és imádunk a tanításról és a nyelvtanulásról beszélgetni. Ő magyarul tanul velem, én pedig lengyelül vele. Szerintem most lengyelül A2 B1 szint között tudok beszélni, egyszerű témákról tudok beszélgetni, tudok improvizálni, de nehezebb, komplexebb témákhoz nincs elég szókincsem. Az értés kicsit jobb, szerintem magasabb szintet is értek. Nemrég megnéztem egy új lengyel filmet lengyel felirattal, és értettem mindent, az nagyon jó érzés volt, de elég könnyed film volt, nem volt semmi extra téma. Úgyhogy sajnos nem tudom azt mondani, hogy 14 éve tanulok lengyelül, mert volt több év szünet, sok mindent elfelejtettem, és most újra kezdtem. Azt sem mondanám, hogy tudok lengyelül, mert nem beszélek annyira folyékonyan, és kényelmesen, mint angolul. Nem tudom, milyen szinten vagyok, de nem baj. Engem nem zavar, hogy nem tudom.
Szeretek beszélgetni a lengyel barátnőmmel, és ennyi érdekel. Az orosz az teljesen ugyanez a kategória. Még gimnáziumban kezdtem oroszul tanulni, és utána egyetemen is folytattam alapképzésen, de mesterképzésen már nem voltak orosz óráim. Az oroszt is tavaly kezdtem újra, úgyhogy volt kb. 10 év szünet. Alapszinten tudok csak beszélni, talán A2-es szinten, de nagyon lassan beszélek, és nem tudok improvizálni. Kell készülnöm. Most 2 nyelvcsere partnerem van, 2 orosz lány, és imádom hallgatni a hangüzeneteiket. Az orosz nyelvet is imádtam mindig, annyira gyönyörű. Nagyon-nagyon szép nyelv szerintem. Egyszerű mindennapi dolgokról beszélgetünk, de azt probléma nélkül értem, amit mondanak a hangüzenetekben, ez mindig nagyon jó érzés. Szerintem ez a legmotiválóbb, amikor van egy barátod, akinek nagyon el akarsz mesélni valamit, akkor biztos, hogy sokat fogsz tanulni, mert érdekel, hogy mit mond a barátod, akarod érteni, és te is akarsz mesélni. Azt sem mondanám, hogy kicsit beszélek oroszul, mert tudok saját mondatokat alkotni, nem felejtettem el mindent, ez nem a kicsit beszélek kategória, de nem vagyok újrakezdő, nem tudom, nehezen jutnak eszembe a szavak, amiket tudtam régen, de amikor megnézem a szótárban vagy fordítóban, akkor utána emlékszem, nem teljesen új minden szó. Értem, amit a barátaim mondanak, de tudom, hogy próbálnak egyszerűen fogalmazni, és segíteni nekem jobban érteni. Úgyhogy nem tudom, milyen szinten vagyok oroszból, de nem baj. Csak szeretek beszélgetni az orosz barátaimmal, és nagyon élvezem a készülést, a tanulást és a hangüzeneteiket, amikor van időnk. A spanyol egy kicsit más helyzet, mint az angol, a lengyel és az orosz, mert spanyolul soha nem tanultam az iskolában, se egyetemen, se magántanárral, nem voltak tipikus old school spanyol óráim, nem volt spanyol tanárom, soha nem tanultam csak nyelvtant, magamtól kezdtem spanyol tanulni nyelvcserepartnerrel, 0 tudással, fordító segítségével, nagyon sok mondatot fordítottam, és próbáltam logikát találni, megérteni a szabályt. Emlékszem, hogy amikor elkezdtem beszélgetni a mexikói nyelvcserepartneremmel, akkor nagyon lassan beszéltem, és csak nagyon egyszerű dolgokról, például, hogy szeretek kávét inni, minden nap iszom kávét, és hogy iszom kávét, hogy otthon kávézom, vagy kávézóban. Csak próbáltam mondani mindent, egyszerű dolgokat, amiket tudtam. Vele a Covid alatt kezdtünk beszélgetni, akkor kezdtem komolyabban tanulni, kb. 5 éve. Jártam egy spanyol beszélgető klubba is online, ahol csak beszélgettünk kis csoportokban más külföldiekkel. Podcastot hallgattam. Aztán 1 év után már nem élveztem se a podcastot, mert túl nehéz volt, és irreleváns témák számomra, és sokszor nem volt jó a csoportdinamika a beszélgető klubban, úgyhogy azt is abba hagytam. A nyelvcsere partnerem elköltözött, és már nem egy időzónában voltunk, és nem volt közös időpont, úgyhogy volt kb. 1 év szünet, amikor nem spanyoloztam sokat. Aztán találtam egy új nyelvcsere partnert, és vele már 4 éve gyakorolunk együtt magyarul és spanyolul. Néha van 1-2 hét szünet, ha elutazunk, vagy ha betegek vagyunk, de jól működik, és nagyon szeretjük. Ő is tanárnő, és neki is van kutyája, ő is szereti a nyelveket, úgyhogy van sok közös téma. Engem egyáltalán nem zavar, hogy nem haladok gyorsan, és nem tanultam meg spanyolul 3 hónap alatt. Kb. 4-5 év alatt eljutottam egy olyan szintre, hogy tudok mindennapi dolgokról beszélgetni az apósommal, és nekem ez volt a legfontosabb. És nekem ez volt a legfontosabb, hogy érezze az apósom, hogy nyugodtan lehet velem spanyolul beszélni, értem, és tudok válaszolni. Megyek szép lassan előre, egyáltalán nem érdekel, hogy milyen szinten vagyok, már nem félek, tudok spanyolul rendelni, vagy a boltban beszélni a kasszás nénivel, és a férjem apukájával, és majd szép lassan egyre jobb lesz. Itt az egész élet, van időm. Aztán van még 2 nyelv, amit nagyon szeretek, de semmi célom nincs velük. Az egyik a japán. Nagyon-nagyon szeretem a japán nyelvet, és a japán kultúrát, és a japánokat.
Hobbiból tanulok néha japánul, amikor kedvem van. Tudok írni hiraganával és katakanával, azt még gimnáziumban megtanultam hobbiból. Néhány kanjit is tudok, de nem sokat. Nem tudok beszélni, csak random szavakat tudok, de tényleg semmi célom a japánnal most. Csak szeretem hallgatni. Szerintem nagyon érdekes és gyönyörű nyelv, és amikor van egy kis időm és kedvem, akkor egy kicsit tanulok japánul. Keresek egy YouTube videót, vagy egy szöveget, kicsit írok japánul, vagy tanulok pár új szót, csak azért, mert jó szórakozás. A másik nyelv, amit nagyon szeretek, az a svéd. Svédül tanultam egy kicsit régebben egy barátnőmmel, egy nagyon-nagyon-nagyon kicsit tudok svédül, tudok kicsit magamról beszélni, kicsit tanultam nyelvtant is, mert érdekelt, hogy működik a svéd nyelv. Amikor van időm, akkor nagyon szeretek svéd filmeket vagy sorozatokat nézni. Imádom a svéd thrillereket, és hallgatni a svéd nyelvet, és mindig örülök, ha értek egy-két szót, de nincs tervem a svéddel és a japánnal most, csak szeretem hallgatni ezeket a nyelveket. Na, hát szerintem ennyi. Nem tudok rövidebben válaszolni arra a kérdésre, hogy hány nyelven beszélek, de ez így őszinte. Ha van kedved, írd meg a kommentekben, hogy hány nyelven beszélsz, és mik a kedvenc idegen nyelveid, nagyon szívesen olvasnám. És remélem, hogy a magyar ott lesz a top 3-ban legalább. A webshopban már elérhető a Short Stories in Hungarian e-book első része, a leírásban megtaláljátok a linket. A Patreon tagoknak ezúton is köszönöm szépen a támogatást, és külön köszönet Rafaelnek, a podcast legnagyobb támogatójának. Ha szereted a podcastot, akkor ne felejts el 5 csillagot adni Spotify-on, vagy lájkolni a videót, ha YouTube-on nézel. Előre is köszi. Szép napot mindenkinek! Sziasztok!